Sziasztok! A mai bemutatónkért Óceániából jelentkezem, a Lore Lindo állatkertből. Ma a pápaszemes repülőkutyának fog kifutó készülni. Attól függetlenül, hogy a Planet Zoo-ban ez a bejárható teráriumok kategóriájába tartozik. A pápaszemes repülőkutya az emlősök osztályába, a denevérek rendjébe, a nagy denevérek alrendjébe és a repülőkutyák családjába tartozik. A tudomány számára elsőnek Pteropus conspicillatus néven 1850-ben írta le John Gould, angol ornitológus, akit Ausztráliában a madártan atyjának hívnak, és az 1909-ben alapított ausztráliai Gould League madárvédő szervezet az ő tiszteletére kapta a nevét. Az ausztrál aborigin Gugu Yimithirr nyelvben a neve Manu Wudhaga, és két alfaját ismerik el. Az egyik a nominális alfaj, a Pteropus conspicillatus, amely Ausztráliában és Pápua Új-Guinea északi és keleti területein él. A másik a Pteropus conspicillatus chrysauken, amely a többi Indonéziához tartozó populációkat képezi, és ezt az alfajt 1862-ben írta le a német felfedező és természettudós Wilhelm Carl Hartwig Peters. Mivel úgy gondoltam, hogy két teráriumot is kihelyezek ezeknek a denevéreknek, a második egy előre elkészített terárium lesz, ami eredetileg a trópusi csomag része, tehát ebbe a környezetbe illik. Ez a denevérfaj Ausztrália Queensland államának északkeleti területein honos, ugyanakkor megtalálható Új-Guinea szigetén is, úgy a keleti részen, amely Pápua Új-Guinea területe, mint az Indonéziához tartozó nyugati részen, és Új-Guinea körüli kisebb-nagyobb szigeteken is. Nyugaton a Halmahera tenger szigetein, keleten pedig a Salamon tenger szigetein. Nem barlanglakó, hanem erdőlakó repülőkutya. Élőhelyei a trópusi esőerdők, mangroveerdők, teafaerdők és eukaliptuszerdők, ahol a felső és középső lombkoronában tartózkodik, napfürdőzve. Ausztrália trópusi területein nagyjából 64 élőhelyet azonosítottak, de átlagosan csak 10 helyen tartózkodnak állandóan denevérek, maximum 1100 méteres tengerszint feletti magasságig. Új-Guineán és környékén a populációk az alacsonyan fekvő partmenti erdőkben élnek maximum 1000 méteres magasságig, de ezeknek a létszáma nem ismert és a kolóniái is kisebbek. Csak egyetlen állandó kolóniáját figyelik ott, amely a Pápua Új-Guinea keleti partján fekvő Madang város közelében él. A repülőkutyák között közepes mérete van, a fejtesthossza 22-25 cm közötti, szárnyfesztávolsága 100 cm, súlya pedig 400 és 1000 g között lehet. Színe fekete, a szemei körül a szőre halványsárga, amely maszka vagy pápaszem formát képez, innen kapta a nevét. Ez a halványsárga szőr végigfut a pofájának két oldalán, hátul pedig köpenyként fut végig a nyakától a vállakon keresztül a hátáig. Egyes egyedeknek a fejtetőjük is halványsárga és a pofájuk is nagyobb részben. Nem használnak echolokációt, viszont látásuk és hallásuk kitűnő. Táplálékuk gyümölcsök, virágok, nektár. Nem csak a vadon termő gyümölcsökkel táplálkoznak, hanem a haszonnövények virágaival és gyümölcseivel is. Habár elsősorban a mirtuszfélék virágait és virágainak nektárjait fogyasztják, kedvenc gyümölcseik a mangó és a füge, és hát be kell vallanom, a trópusi gyümölcsök közül ezek nekem is a kedvenceim közé tartoznak, tehát meg tudom érteni. Rájárnak a licsi, papaja és mangó ültetvényekre is, emiatt konfliktus helyzetek alakulnak ki az emberekkel. A faj több száztól több ezer egyedig terjedő kolóniákban él. Ausztráliában a kolóniák mérete általában nagyobb, mint Új-Guineán és környékén.
Az esőerdőkben a közelmúltban végzett telemetriai vizsgálatok alapján nagyon kis számban találtak magányos egyedeket is. Krepuszkuláris fajként általában alkonyatkor és pirkadatkor aktívak. Nappal a lombkorona felső ágain pihennek. Éberen őrködnek még nappal is, amikor a ragadozók nagyja alszik. Alkonyatkor, amikor a denevér elindul táplálékbeszerző útjára, a szárnyaival vízszintesbe hozza a testét, és az ágat csak azután engedi el. Ilyenkor nagyobb csapatokban indulnak együtt, és akár 50 kilométert is megtesznek egy jó gyümölcslelő helyért, de ennél nagyobb távolságokat is jegyeztek már fel. Emiatt nagy szerepük van a virágok beporzásában és a magszórásban is. Azt mondják, egyetlen denevér képes egy éjszaka alatt 60 000 magot elszórni a táplálkozási útvonalán. Az emésztésük annyira gyors, hogy egy falat 20 perc alatt át is megy a rendszeren, és a maradék hátul kijut a szabadba. Az ilyen kirepülések alkalmával a kölyköket mindig egy úgynevezett óvodafán hagyják, addig, amíg azok önállóvá válnak. Portyák után visszatérnek az otthonukba és megetetik az óvodafán hagyott kicsinyeiket. A szaporodása csak Ausztrália területén volt megfigyelve, de valószínűleg máshol is ugyanúgy van. A párzási időszakban a hímek a köreikben levő összes nősténnyel párzanak. A párzás március és május között történik, és a vemhesség 7-8 hónapig tart, így október és december között születik az egyetlen pápaszemes repülőkutya, amely 1 hónapos koráig az anyja bundájába kapaszkodik, és az mindenhova viszi magával. Azután viszont a már említett óvodafára kerül. Mellesleg az anya fejjel lefele szüli meg kicsinyét. A teljes elválasztásra 6 hónaposan kerül sor, és az ivarérettséget a nőstények 2 évesen, a hímek viszont később, nagyjából 3-4 évesen érik el. Élettartamuk átlagosan 12-15 év, de állatkertekben megérhetik a 30 évet is. A becslések szerint 2004-ben az Ausztráliában lévő populáció 250 000 egyed volt, 2016-ban pedig ez 75 000-re csökkent. A 2018 novemberében végzett további megfigyelések további csökkenést mutattak, és ekkor 44 000 főre becsülték a populációt. Habár a beporzó és magterjesztő minőségük miatt nagyon fontosak az elterjedési területükön levő ökoszisztémának, és emiatt az ott élő több mint 30 őslakos népnek, amelyek amúgy fogyasztják a húsát, a legnagyobb fenyegetést és a populáció drasztikus csökkenését az olajpálma ültetvények és a gyümölcsösök telepítése miatti erdők megfogyatkozása jelenti, és sok esetben a gazdák által gyümölcsök védelmére telepített rendszerek is károsítják a populációt. Az elmúlt 21-24 év alatt, ami a faj 7-8 éves generációs ciklusával számolva 3 generációt jelent, 70%-kal csökkent a pápaszemes repülőkutyák populációja. Az új-guineai populációról nincsenek pontos információk, de sokkal kisebbre becsülik, mint az ausztráliai populációt, vagyis összesen 10-15 000 egyedre. Ebből 2 kolóniát, a Madangit és a Lae-belit becsülik 2 és 7 000 közöttire, más helyeken feljegyzetteket viszont csak maximum néhány száz egyedesre. Néha, amikor vízivás céljából átsuhannak a víz fölött, elkapják őket a krokodilok is. Habár a faj 2008-ban még a nem veszélyeztetett kategóriában volt nyilvántartva, 2019-ben áthelyezték a veszélyeztetett kategóriába, ezzel átugorva a sebezhető státuszt. A pápaszemes repülőkutya általában 25-30 km/s sebességgel repül, de kedvező szél esetén felgyorsulhat akár 50 km/h is.
Egy másik érdekesség és példa a fejlett szociális viselkedésükre, hogy a vemhes nőstényeket védelmezés céljából körbeveszik a nem vemhes nőstények, sőt, táplálják is őket a vemhesség alatt. Lassan elköszönök tőled, kedves néző, és kérlek, ha teheted, nyomd meg a like gombot, és oszd meg másokkal is. Bármi hozzáfűzni valód van, írd meg kommentben, és légy feliratkozva, mert további érdekességeket tervezek ebben az évben. Ne feledd, egyél gyümölcsöt, a pápaszemes repülőkutyának is az a kedvence. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen gyümölcsnapod!